Sziasztok! Ez is elérkezett, itt vagyunk a 2024-2025-ös új év végén, és most az újévi tűzijáték készletemet fogom bemutatni, úgyhogy tartsatok velem! Elég szép kis adag gyűlt össze idénre, ez nekem eddig a legnagyobb, nagyon örülök, hogy ennyit sikerült beszereznem. Kezdjük először a petárdákkal. Itt van ez a Muerte petárda, ez egy jorgés. Ez ugye 36 g hatóanyag, 20 darab petárdára, tehát ez olyan, mintha majdnem 2 g lenne az összesben. Ez ugye már F3-as, ez tényleg nagyon szép lesz, az egyik piros, a másik pedig zöld. Ezek nagyon-nagyon jó termékek. Utána itt van a legnagyobb petárda, ami idén nekem van. Ez a Zombum Böller, ez 2 g-os, itt is írja, hogy 2 g. Ebben tényleg 2 g a hatóanyag is, nem semmilyen átverés nincsen benne. Ez is egy tök jó márka, ez leginkább Németországban megy nagyot, ott szokták ezt sokat vásárolni, kíváncsi leszek, hogy milyen lesz. Utána itt van a Bomba petárda és a Viper 1-es petárda, ebben majd picit elhasználtam. Ezek ugyanolyanok, fél gram hatóanyag van egy petárdában, de szerintem ahhoz képest tök jót szólnak, és árérték arányban pedig nagyon megérősek. Utána itt a Black Widow, ez egy kicsit drágább náluk, de ebbe több is a hatóanyag, ilyenem még nem volt, erre is kíváncsi leszek, hogy miért fog szólni. Ez triplexes, ez is egy egész jó márka. Utána itt van 2 doboz, 30 darabos tálcás Dumbum, ez ugye Dumbum F3, ebben egy kicsit kevesebb a hatóanyag, mint mondjuk a bombában vagy a Viper 1-esben, de szerintem ez is egy tényleg nagyon megérős petárda, és a méretéhez képest iszonyat jót szól. Utána itt a Silver Cracker, a Pantától, én a Pantát is szeretem, ez is egy jó márka, ebben 0,8 g a hatóanyag, ez is egy tök szépet fog robbanni, ilyenem se volt még, élőben tehát nem láttam, de mindenről fog jönni teszt, úgyhogy ne aggódjatok, tényleg mindenről lesz teszt, ezeket majd új év után töltjük fel. Utána itt a Mata petárda, ebben összesen van 4 g hatóanyag, tehát ez se annyira óriási nagy, ilyenem sem volt még, de nem vicces a csomagolása, kíváncsi vagyok, hogy miért fog szólni. Utána itt van 3 doboz Kalasnyikov robbanószőnyeg, úgy emlékszem, hogy az egyikből már használtam el. Ez ugye belülről olyan, hogy 5 darab robbanószőnyeg, 70 robbanással egybekötve, ezek tényleg elég minik, így az ujjamhoz képest is látszik. De a méretükhöz képest elég jól szólnak. Utána még itt van egy petárda, ez igazából egy elég nagy csalódás volt nekem. Mondjuk ez is triplexes, ebben 1 g hatóanyag van, ahhoz képest, hogy ilyen óriási nagy. Hát ugye azért látszik a különbség, hogy ebben van 2 g egy darabban, ebben meg az egész nagyban van 1 g, tehát na, azért ez egy átverés, és ez ugyanannyiba került, mint ebből a 20 darab. Tehát ezt én nem ajánlom senkinek. Utána még itt van egy ilyen mini RC1-es dobozpetárda. Ez is tényleg tök olcsó, ebből sincsen már meg az egész. A méretéhez képest nagyon meglepő, hogy milyen jót robban. Utána még itt van ilyen dörzsfejes pirát, ebből sincsen már meg az egész, igazából elég kevés van belőle. Ebbe egy mindenfélét beleszórtam mixből. Ez egy ilyen doboz, ebben mindenféle van. Utána itt van 3 doboz Original kanócos pirát. Ebből ez a kettő ez teljesen bontatlan, ebben van 100 darab, ebben meg 50 darab van. Még egy teljesen zacskó. Ez is tényleg árérték arányosan tök jó, úgyhogy ez is egy nagyon megérős dolog, és ez is meglepően szépet robban ahhoz képest, hogy ilyen kis vékonyka rudak vannak benne. Utána itt egy 5 méternyi, hát most már kicsit kevesebb, mert használtam belőle, de 5, hát akkor 4,5 méter gyújtózsinór, ez is jó lesz. Utána még itt van egy zacskóban mindenféle RC1-es, pirátok,
ezt ugye már mondtam. Ebben is vannak dörzsfejesek, úgyhogy ez is jó. Aztán térjünk át a játékos termékekre. Itt van, ajaj, jó sok, meg se tudom így fogni. Itt van 5 doboz ördögpatron, ez is hát mindenki ismeri, az ember a földhöz csapja, és egyet pukkan. Igazából szerintem egy mókás dolog így gyerekeknek. Itt van 2 csomag meteorit, ez olyan, mint ugye a magyar sárkánytojás, csak ez ugye klassikus, kíváncsi leszek, hogy van-e között bármiféle különbség, hogy ez külföldi, ez meg magyar. Úgyhogy akkor sárkánytojások is itt vannak, ebből is van nekem 4 zacskó. Én ezt nagyon szeretem, de sokan nincsenek így, de szerintem tök jó, hogy meggyújtja az ember, ledobja, és akkor olyan, mint egy nagyon nagy ördögpatron, így recseg. Utána itt van a széthúzós durranós zsinór. Ebből is már párat kipróbáltam ugyan. Ez nekem nagyon tetszett, szerintem tök vicces így fogni, és akkor csak széthúzni egyet a barátaitokkal. Tök vicces, és a méretéhez képest ez is tényleg tök meglepő, hogy mekkorát tud robbanni, csak egész sok be szokott sülni. Utána van életem első vulkánja, Explosive Fountain, ez nem egy ilyen hagyományos vulkán, hanem csak így ilyen tök alacsonyan szórja ki magából a recsegő szikrákat, de igazából ez kitart, ha úgy tudom, 2 percig, tehát ez egy véget nem érő szökőkút, ebből 3 darab van, ez is klassikus, úgyhogy szerintem ez is jó lesz. Utána itt van még egy kis maradék, Pyromaxos Mosquito, ez ilyen kis mini cirkóblic, egy ilyen visítós hanggal nagyon gyorsan így csúgy, felrepülés, ennyi. Itt a Scream Maxi sikolycső, ebből már csak 1 darab van, nekem ez egy elég nagy csalódás volt, igazából nagyon gyorsan vége van benne az effektnek, és alig van megtöltve cuccal, tehát körülbelül ez a rész, ez már csak egy ilyen papír ballaszt az alján, úgyhogy amíg szól, addig tényleg nagyon jó hangos, de nagyon rövid ideig, kb. 2 másodpercig se tart ki. Utána itt van ez a pillangó, ez a legsimább pillangó, az ember lerakja, felrepül, kicsit színes a végén, de ebben nincs semmi recsegés vagy durranás. Utána itt van 2 ilyen parti pukkanó, vagy nem tudom, hogy ennek mi a hagyományos neve, ezt is így beltéren fogja az ember, meghúzza, és akkor kilő kis konfettiket egy pukkanás kíséretében. Szerintem ez is egy vicces termék. Utána itt van még 2 stroboszkóp, ez ugye annyi, hogy az ember lerakja a földre, és akkor villog elvakító fényességgel. Nem tudom, még benne a jó, de nekem nagyon tetszik, úgyhogy ilyenből is van 2 doboz. Utána itt van 3 doboz varázsvirág, van 3 ilyen magyar fajta, és egy külföldi. Kíváncsi leszek, hogy itt is lesz-e különbség a között, hogy ugye magyar vagy külföldi. Úgy emlékszem, hogy árban ugyanolyanok voltak, és effektre is ugyanolyanok lesznek, tehát erről is meg lesz egy összehasonlító videó. Itt van még egy doboz ördögpatron, csak ez klassikus. Utána, egyet már nem kihagytam, ez egy nagyon-nagyon jó cucc, mondjuk meg is kérik az árát, de tényleg nagyon jó. Olyan lepke, ami felrepül, és a felrepülés után durran egy nagyon hangosat, igazából olyan, mintha egy lepkére kötnénk egy petárdát. Szerintem ez tényleg egy nagyon vicces és nagyon érdekes termék, csak vigyázni kell, hogy ugye ezek a lepkék elég megbízhatatlanok, ide-oda repkednek, nehogy valakihez túl közel repüljen, és akkor úgy arcba robbantsa, mert azért ez elég kellemetlen lehet. Utána, ezeket is majdnem kivettem, vannak itt csillagszórók, ez egy nagyon régi, ez 2009-ben lejárt, de attól még egy jó csillagszóró, még működik is. Van pantás csillagszóró, erről is lesz teszt, hogy van-e különbség magyar vagy külföldi között, és itt is van még egy klasikes, meg egy tigeres csillagszóró, erről is lesz teszt, hogy melyik a jobb. Utána akkor most már tényleg térjünk át a telepekre. Itt van, ez a legkisebb telepem idén, ez 14 mm-es, ez a Minigun nevű telep.
ezt én a Dirdurnál vásároltam, volt rá egy tök jó akció. És ugye ez nem ilyen, hogy római gyertya vagy csak leesős effekt, hanem ez tényleg rendeset bont is, ahhoz képest, hogy 14 mm. Jól meg is van pakolva, van rendesen súlya. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon jó cucc lesz ennyi pénzért. Utána akkor jöjjenek ezek a kisebb telepek. Ez a Chinatown, ebben van a legtöbb hatóanyag. A mostani 16-osaimból ez ugye 132 g net hatóanyag van benne. Ez is olyan, hogy van benne recsegés is, meg mindenféle tök jó effekt, úgyhogy ez is egy jó telep. Aztán itt van a Frankinson Harley, ez egy klasekos telep, ebben egy pár grammal kisebb a hatóanyag tartalom, de szerintem a borítóval mindenkit kárpótol, ezért mert hát én ilyen jó borítói terméket még nem láttam, nekem ez tényleg iszonyatosan tetszik, szerintem nagyon mókás. Utána itt van a nukleáratak, ebben mondjuk 10 grammal van kb. Kevesebb hatóanyag, mint a Chinatown telepben, ez viszont végig egy recsegős telep, úgyhogy ez is tök érdekes lesz, és ezt is a Klasek gyártotta, ami teljesen jó. Utána itt van a legnagyobb telepem. Ez az Autó nevezetű telep, ez SR piros, ez 100 lövéses, nagyon szép effektek vannak benne, és tényleg tök változatos. A V az nincsen benne, hanem mindent felfelelő. Fólia az kicsit el van szakadva, de igazából az tök mindegy. 105 másodpercig működik, 15-20 méterre megy fel, és 20 mm-es. Úgyhogy ennyi pénzért ez tényleg egy bitang jó telep lesz. Utána jöjjenek a római gyertyák. Itt van 2 klasekos, 8 lövéses, 20 mm-s római gyertya. Erről én nagyon jókat hallottam, ilyen most van először, de ez tényleg nagyon jó lesz, és nagyon jó árban is volt. Ugye ez így a 2 az olyan, mint egy 16 lövéses telep, mert ugye 8 ez 16, és körülbelül 2600-ba került, tehát tényleg ez egy tök jó cucc. Utána, ilyenem volt tavaly is, ez a Shooting Stars 20 mm-es, ez 5 lövéses, nem 8, de viszont ebben is nagyon változatosak az effektek, és nekem nagyon tetszett tavaly, úgyhogy egy ilyet azt még szerváltam. Utána itt vannak a kisebb római gyertyák, ez 10 lövéses, ilyen színes effektet lövő, de ezt ugye le lehet szúrni a földbe, és akkor onnan púttyogtatja fel, szerintem ez is egy vicces dolog. Itt van ennek a Piromaxos nagy testvére, a Magic Balls, ez, ha jól emlékszem, akkor 20 millis, de ugyanolyan színes golyókat lő fel. Úgyhogy én ezeket tökre szeretem, úgyhogy ilyen lett idén. Tavaly nem tudom, hogy miért maradt ki, de most 2-t is vettem belőle. Utána jöjjenek a rakéták, kezdjük a legkisebbel. Ez a Sikoly rakéta, én ezt tavaly is mondtam, hogy én nagyon szeretem. Tök vicces, ez ugye a durranós verzió, ebből ez a legjobb. Ebből van hát egy 6 zacskónyi, vagy nem, csak 5 zacskónyi. És ugye én szoktam sétálni így a városban, akkor lövögetem ezeket fel. Szoktam sétálni a városban, akkor lövögetem ezeket fel, és közben nézem ugye mindenki másnak a tűzijátékát, mert hát azért akkora keretem nincs, hogy annyit vegyek, hogy én is tudjam egész éjszaka csak lőni. Úgyhogy amiközben itt sétálgatok, akkor közben lövöm ezeket is, játékos termékeket is, úgyhogy ez tök jó. Itt van 2 kóbor taktilóistós rakéta, ez még múltkoriból, ilyen most megint van, ez csak 2 darab belőle, ez árérték arányban, nem tudom, hogy ennél van egyáltalán jobb rakéta, ez nagyon jó. Itt van az Applaus, ez egy rendeset bond, nem tudom, hogy hogyan, mivel nagyon vékony, de egy rendeset bond, ez 12 darab, ez egy nagyon jó cucc lesz. Itt ilyen kis rövidke, de hát nem az a lényeg, ez szerintem jó lesz. Utána itt van ennek az Applausnak a nagyobb verziója, a Tomahawk. Ilyen Tomahawkból is van tök sokféle, ez is már ebből a bontós fajta, ez azt hiszem 20 millis, és ennek is tök változatosak az effektjei, azt hiszem van pár amilyen leesős, de az is recseg meg minden, úgyhogy ez is árérték arányban egy tök meggyőzős rakétacsomag.
hogy jöjjenek a nagyobb rakéták. Taktilo, ugye, amit már az előbb említettem. Ezek tényleg változatosak, van bennük pár, ami kicsit bénácska, de a legtöbb azért az nekem nagyon tetszik, és nem tudom kihangsúlyozni, hogy mennyire jó áron adják. És ebben az a különleges, hogy mindegyikhez adnak egy ilyen rudat, amelyik úgy néz ki, mint egy füstölő, de arra van, hogy begyújtja az ember, és ilyen nagyon lassan ég, mint régen a muskétásoknál az ilyen zsinór, amivel gyújtották, csak ez egy pálca, és akkor hozzáérinti az ember a gyújtó zsinórhoz, és úgy gyújtogatja, és nem kell mindig gázt fogyasztani, ha mondjuk egy gyújtóval. Itt van még a végére 2 darab Happy Rockets. Ez is tök jó árban volt. Ez 4-4, mondjuk látszik, úgyhogy nem tudom miért mondtam, de 4-4. Ezek is nagyon szép effekteket bontanak, és ugye klassekos, ami külön tök jó. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, ez így elég bénán néz ki, hogy már nem maradt ott semmi, és úgy köszönök el. De köszönöm szépen, hogy megnéztétek, hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, és iratkozzatok fel. Boldog új évet mindenkinek, sziasztok!